Minden évben fontos helyszín Augusta-szer, de az idén különösképpen, hiszen most egy különleges eseményt ünnepelhetünk ma, hiszen Európai Ifjúsági Találkozót szerveztünk. Az Európai Ifjúsági Találkozó célja az volt, hogy minden olyan magyar embert hazahívjunk, hiszen a program címe is ez, hogy Gyere haza, várunk, akik elvándoroltak Magyarországról, illetve azokat a fiatalokat, akik elmentek tanulni, vagy esetleg dolgozni. Hiszen az Augusta-szeri Nemzeti Történeti Emlékpark egy olyan hely a Kárpát-medencébe, ahol minden magyarnak haza kell találni. Ennek keretében rendeztük meg a Magyarság Hit konferenciát. A konferencia nagyon sikeresnek mondható, hiszen olyan tapasztalatcserék születtek, amely néha megrázó volt, és számomra is megható volt, hiszen elvándorolt emberek sírtak, és nagyon fontosnak érezték azt, hogy ők magyarok maradjanak, és a Magyarországot képviseljék, és a fiatalok pedig egy olyan előadás sorozattal készültek, hogy érdemes hazatérni Magyarországra, hiszen a kintszerzett tapasztalatokkal jobban lehet itthon is boldogulni, és talán legfontosabb üzenete az volt, hogy itt vagyunk itthon, máshol csak idegennek számítunk. Az alapítvány gondolata 2010-ben született meg, mert többen jártunk külföldön kint, és minnyáján hazatértünk, és igazából a hazatérés nem volt teljesen zökkenőmentes. Sem az adminisztratív része, sem a munkakeresés, álláskeresés, és emiatt azt szerettük volna, hogy ha már nekünk sikerül, és mi vissza tudtunk illeszkedni, akkor segítsünk másoknak is, akik szintén külföldről jönnének haza. Ez a találkozó azért fontos, és azért fontos ez a helyszín is, és én úgy gondolom, hogy a kettőt egybe kell vonni, mert Augusta-szer az, mondhatnám azt, hogy Magyarország bölcsője. Annyi történelmi emlék fűz ide minden magyar embert, amely megkérdőjelezhetetlen, és ha múltunkról, sorsunkról, jelenünkről és jövőnkről beszélünk, ennél szebb történelmi hely nincs. És amikor az ifjúsági találkozóról beszélünk, az pedig a jövőt jelenti, és amit megtapasztaltunk őseink révén itt Augusta-szeren és a Kárpát-medencében, azt az élményt, azt a gondolatsort tovább kell adni a fiataloknak. És ezek a fiatalok ezt tovább fogják vinni. Magyarok akarnak maradni, haza akarnak remélem egyre többen jönni, és igazi hazájuknak mindig is Magyarországot tartják és tartották. Épp ezért megmaradásunkért fogjunk össze, tegyünk végre magyar, ha magyar ér. Mert bárhol is vagyunk, összetartozunk, hát örüljünk egymásnak, amikor találkozunk. Az ifjúsági találkozón csodálatos dallal léptek fel. Mit jelent ez a dal? Ez Méri Péter barátom szerzeménye, aki egy pár esztendővel ezelőtt megkeresett engem, hogy én énekeljem el ezt a dalt. És meghallgatva a dalt, én azt javasoltam neki, hogy ez a dal akkor lesz jó, hogyha ezt minél többen énekeljük el. És így sikerült egy sor olyan előadó művészt keresni, Keresztes Ildikótól kezdve Szikora Róbaig bezárólag, hogy sokféle hang, sokféle irányultságú és világnézetű ember énekelte el. Most itt a helyszínen a szerzővel együtt énekeltük el, de ez egy olyan dal, amit lehet sokan is énekelni, és ha egy valaki énekli, akkor is hiteles. Mert bárhol is vagyunk, összetartozunk, hát örüljünk egymásnak, amikor találkozunk.